Hogyha folytassuk a Clash nevű játékot. Nézzük, hogy tudunk-e benne megint nyerni, vagy hogy talán vesztünk. Első arénával temmel a mellem fog menni. Hílem a gold, nincs krányolja. És 218 kupája van, ami nem is egy rossz teljesítmény. Úgyhogy olyan szituációs helyzet kéne számunkra, ami ezt jelenteni. Brevissimus. Hát remélem ez a hang ezen befolyásolta az a gépi hang. Gyerünk! Bravissimus, tökéletes. Mondom, please. Igen. Hát a két sárja az ott el fog egymásról szórakozni. Nem is lesz nagyon baj, mert főleg, hogy a két első... Plusz még a Pekkára, ami a két első, az nem lesz egy rossz ötlet. Az muskétásból rámegy a bomba haverunk. A muskétás megy tovább, de nem sok nagyon életű. Letetett Temelem letett egy muskétás, leteszünk egy Bad Witcher-t, akkor el fognak vele szórakozni. Kaptunk egy nyilzáport, ami mondjuk benne jó is volt, meg nem annyira jó érzés is volt. Ráleszünk Temelemre egy Firebolt, tökéletes. Sárit viszont, ezt a kis zságoságot, ezt nagyon-nagyon már kéne pusztítani, mert nagyon-nagyon nem tesz számunkra jót. Az mi kis sárunk az gyakorlatilag meg semmitleg is tudja győzni. Besegítünk sárikának. Kalamala. Egy szemünk az egy pokolja, nem mert jól, mindegy. Mondom. Expecto Patronum, és minden el fog menni. Ahhoz, hogy az arról nem tett jót. Le nem vett, csináltam pont a legjobbat, na mindegy. Tudunk adani a lényeg, hogy ezt a kettő, ezt a kis mus, a sárt tudnánk győzni meg a Pekkát, tehát Pekka az nem tett most jót. Na még főleg még a nagy, nagy lovag is, jaj, de örülök én ennek. Így, szóval. Ha te egy ilyen temmel pusztítani a kastélyomat, akkor kapok egy rohamot, de nagyon durva nagy rohamot fogok kapni. Nem fogok hagyni, hogy elveszítsük az egyetlen nagyon jó kis... Már el fogok veszteni, nem! Ennek szerintem nem tudunk örülni, 6 trófa veszteség, ez... Ez még úgy elviselhető, vegyük úgy, még elviselhető, nagyjából. Még egy csatát. Sose tudni, hogy mikor mit fogunk nekünk kihozni. Itt van japán kis haverunk, akinek ilyen... Szóval el tudja most nagyon le a kalapa, mert ez nekem lenni kínai. No, kínai, 209. Semlege van hát azért nem vagyunk magunknak akar legyőzetni. Így ez egy kicsit nagyon túl erőnek számít. De se baj, mi akkor is csinálunk egy olyat, hogy most fireballozunk. Hogyha a kis ársát távörünk, nem az ársát kell nekünk, hanem nekünk kicsit... Miért volt ez a sonny nagyon, hogy pont Giantal fog egyeszintű Giantal fog jönni. Mögöttem egy kis pekka, aminek még jobban nem tudunk körülni. Nem, mert valami fogunk vele elszórakoztatni. Leteszünk két ásért, a Giantot fogjuk támadni a kis Vács meg a két ásért. Nem is tudunk körülni. Hát akkor... Ma jobb oldal, ahol a Fireball a kis kastélynak az nagyon nem tett jót. Aha, itt alakulnak a dolgok, itt nem látszik, hogy alakulnak a dolgok.
What? Még végén mi nyertünk is talán? Elméletileg, gyakorlatilag néha. Na. Na. Istenem, és nyerünk! Ezt így kell csinálni. Csak én nem vettem észre sajnos, nem baj, akkor a kis király Knightunkra nem megy a két ástőr haverunk. És most kéne egy olyan, hogy nem a Bombers haverom kéne, hanem ide. Ahó, ez a Fireball, a torony nem nagyon nem tetjük, de a bomba sem. Most kéne egy olyan szituáció gyakorlat. Ahó, az pont főleg nem lett jó. Egy ilyen haverunknak segítsünk egy kicsit. Psz, mi van? Nagyon úgy tűnik, hogy elvileg, gyakorlatilag talán néha mindig nyertünk. Hát kaptunk egy Silver Chest, meg 5 aranyat, meg hát az előbbi 6 vereség, 6 trófa vereség, ez így visszajött nagyjából nekünk 29 trófával, ami vagyunk be azért nagyon is jó tett számunkra. Mi olyan megnézek, tudom, mert ezt már egyszer megnéztük. 400. Ha, ja, ezeket lehet megkapni, igen. 400, akkor azt jelenti, hogy. Még kell azért. Menjünk még egy kört. Próbacseresztni menjünk. Most se lehet tudni, hogy mikor mit az a bak szerencse számunkra. Ja, 100 gemet kapunk, ha bejelentkezünk. Federico-t kapjuk ki 239 serleggel, ami ahhoz képest pokoli jó is. Kisebb mintha kisebb balé lenne ott a ennél a de miért volt ilyen sonda gyarú? Miért kell mindig szivatni engemet a játékba? Ezt mondja már meg nekem valaki. Hát a kastélyunknak kb. Úgy Amenus Omenus vége van. Vagy nem. Ezt egy már kisebb tanulás, ezt kastélyt így le tudják győzni, de nem is bánom. Ne bánom, mert bánom. De mégsem annyira, hát a kis Goblins főerő művet mi azt lecsapjuk. A pek azért saját szokott egy pekkel, a haverunkkal a váltató besegít neki. Hát jól tudok, minden, ez külön majd van egy olyan, hogy ki fog rezülni egy nagy sárga nem szeretem dolgot. És egy Firebolt, ami hogyha ezt beletaláld, akkor nekünk kampet lesz, na mindegy, nem baj, azért harcolunk az utolsó leletünkig. A sárga úgy érzem, hogy az volt nem fog szép pillanat tenni ellenünk. Jaj, de imádom az éneket. És Knight haverunk azt legyőzi őket, aminek nagyon is tudok örülni. Az ott Profissimus. Kéne most egy olyan gián, meg egy bács egyszerre. És ennek akkor én azt mondanám, hogy de miért kell szívani? Szerencsétlen gyerek, egy gyerek, nem hiszem el. Nem baj, már megszoktam, hogy mindig szívatom magamat. Nem baj. Ó, mert még két goblinzt is tegyem már, még jobban szeretlek. Federico. Jó, meg kb. Jó lenne, ha már végre a pályáról akarodnál, és végén nyeresnénk. Oha, dupla haver, dupla elixir haver, na ez... Végül is ez nekünk ez egy plusz jó ötlet. Főleg úgy, hogy Pekka... Ah! Pekka, két Pekka. Most. De miért kell még lerombolni azt a szerencsétlen ott? Várod, ezt mondja már meg. Nem. Fogom. Tökéletes. Sétálj bele, légy oly. Thank you. Nem, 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 nem. Ne. Hát, ugye elméletileg talán. És el fogunk beszélni még egy csatát. Nem, nem akarok. Nem. Hát elkerült az első rész is, hogy egy adásban kétszer vesztünk, és egyszer nyerünk. Hát, nem baj, 7 trófeát vesztettünk, de még így is pluszban vagyunk. Thank you, jó játék volt, és egy kis mosolyos arcot is teszünk rá, oké. Okay. Hát,
Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok, ha nem tetszett, persze diszlájkoljátok. Kommenteljetek, mint kéne változtatnom. Ha tetszettek a videók, akkor iratkozzatok fel, és persze legfontosabb dolog, hogy osszátok meg, hogy még többen legyünk. Sziasztok, és szép napot kívánok nektek!